állománygyűlés után földrajzverseny volt, védekezés Kunhegyesen. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2020. április 9-én 18 óra 5 perckor. A Karcag Városi Önkormányzat képviselő testülete Kovács Krisztián tűzoltó főhadnagynak Karcagváros közbiztonságáért végzett példaértékű szakmai munkája elismeréseként a Karcagváros közbiztonságáért díjat adományozta. A díjat a 2019 évet értékelő tiszti állománygyűlésen Dobos László polgármester adta át részére. Közel 13 éve dolgozik tűzoltóként Kovács Krisztián, aki 2007 nyara óta dolgozik a karcagi tűzoltóságon. A teljes mértékben egyéni döntés volt, családomban nem volt még hivatásos. A honvédségi pálya is úgymond annak idején vonzott, mint hivatásos szolgálat, tartalékos tiszt is vagyok, úgyhogy ebből meggondolásból is született ez. Amikor lehetőségem nyílt rá, akkor jelentkeztem is sikeres felvételt nyert. Az első bevetései kisebbek voltak, a jelentősebbek közül a 2017. augusztusi hortobágyi nagy tüzet és a 2019 évi püspökladányi gázrobbanás mondta, ahol személyesen is részt vett a kárfelszámolásban. Nehéz visszaemlékezni így ennyi idő után, az a baj, hogy összemosódnak, de hogyha meg kell említenem a káreseteket, az nem is a múltban volt, a távoliban, hanem 2017 augusztusi hortobágyi nagy tűz, vagy például tavaly 2019 novemberi püspökladányi gázrobbanás, ahol személyesen is részt tudtam venni a kárfelszámolásban. Szerencsém van, ugyanis mindegyikünk már tapasztalt tűzoltó, nem kell senkit sem külön felvilágosítani, vagy úgymond pátyolgatni egy-egy káresemény után. Most van két fiatal kollégám, majd az ő esetükben valószínűleg szükség lesz az én, illetve a beosztottaimnak a segítségére is, de én úgy gondolom, hogy ez nagyon könnyen megy már ennyi év után. A tűzoltósági munka egy olyan hivatás, ahol nem lehet csak rutinból dolgozni, minden eset más. A tragédiák megviselik őket is, de igyekeznek nem erre gondolni mentéskor, hanem a munkára. Az esetek megbeszélésére is van lehetőség, hiszen abból lehet tanulni. Természetesen az elsődlegesen már káresemény után a gépjárműben feskendőben hazafele menet, a jövet megbeszéljük, vagy hogyha ez valakinek úgymond nagyobb gondot okozna, bár én nem emlékszem ilyen példára, akkor pszichológussal meg lehet beszélni. A C csapat szolgálatában bármelyik pillanatban bevetésre kész. Mivel nem minden nap van káreset, akkor sem pihennek a laktanyában. Akkor napirend szerint dolgoznak, illetve órák kiképzések vannak. Kötött napirend van. Azokban az időszakokban vagy időben, amikor éppen nem káresetet kell valamilyen szinten felszámolni, napi rend szerint dolgozunk, illetve órák vannak, kiképzések felváltva, elég változatosan. Úgyhogy kitöltjük az nap 24 óráját mondhatni. A gépjárművezetőknek vezetési gyakorlatok, a többieknek telephelyeken, középületekben helyismereti foglalkozások vannak. A vezetési gyakorlatok az inkább a gépjárművezetőknek szólnak, amikre gondol, az inkább helyismeret, amint a helyismeretünk, a mi helyismeretünknek a előre mozdítását segíti. Kovács Krisztián számára a kertészkedés, a barkácsolás jelenti a kikapcsolódást. Igazából nincs kikapcsolódás olyan szinten, hogy én innen el tudjak szakadni teljes mértékben, ugyanis napi szinten azért tartom a kapcsolatot a másik két szolgálati csoporttal, vagy az előjáróimmal is. Amire kérdez, hogy otthon mivel szívesen foglalkozok, kertészkedek, barkácsolok, imádom. Kinek javasolja a tűzoltói pályát? Tettük fel a kérdést. Könyvből megtanulni ezt nem lehet, át kell élni. Egyértelmű, ez inkább egy gyakorlatilag foglalkozás, úgyhogy azoknak tudnám javasolni, akik ilyen beállítottságúak, a vonulós tűzoltóság az ilyen mindenképpen. A Karcagi Nagykun Református Gimnázium és Egészségügyi Szakgimnázium immár 8. alkalommal rendezte meg dr. Hajdú Muharos József országos református földrajzi tanulmányi versenyt, melynek döntőjében 33 diák vett részt. A versenyt Tóth Barna igazgató nyitotta meg, majd igét hirdetett Keszeg Seres Patrícia karcagi lelkész, majd a névadó életútját és a verseny menetét Major János szaktanár ismertette. Versenyünk névadója
dr. Hajdú Moharos József, egykori geográfus, geológus, a földrajztudományok kandidátusa. Valamikori karcagi gimnazista, református gimnazista tanulónak a gyermeke, Vadász Esztike néninek a gyermeke, és Esztike néni kezdeményezésére indítottuk el, én már 8 éve ezt a versenyt, amelynek apropójaként az ő fia emlékére vettük fel a nevet, és azóta is versenyzünk ezen név alatt. Cinege Tamás 12 osztályos gimnazista szavalata után kezdetét vette a verseny. Mint Major János szaktanától megtudtuk, a tanulók 4 kategóriában versenyeztek. Az írásbeli fordulót minden tanuló a saját iskolájában írta. Ez összesen 78 diákot jelentett az országból. Majd kategóriánként 10 tanuló jutott be a szóbeli döntőbe. A karcagi döntőn 7 iskola, Nyírbátor, Mezőtúr, Kisújszállás, Bonyhát, Heves, Karcag és Kárpát-aljáról, valamint Nagyberekről érkeztek. 33 diákja vett részt a felkészítő tanárokkal, kísérőkkel, szülőkkel, házigazdákkal együtt. Mivel egy versenyről van szó, én úgy gondolom, hogy önmagában a tananyag az nem elégséges szint ehhez a versenyhez. Egy picit mindig próbáljuk meg kiegészíteni. De olyan kiegészítéseket próbálunk beletenni ebbe a versenybe, amely természetesen nem riasztja el a gyerekeket a versenyzéstől. Valóban nagyon jól ismerik Hajdú Moharos életútját, hiszen minden évben az írásbeli fordulón van kérdés az ő életútjából. Ezen nem is kívánunk változtatni, tehát egy 5-10 pontos feladat erejéig mindig beletesszük a tesztbe. Az írásbeli feladatot azt általában január elején iratjuk meg a tanulókkal, mindenki a saját iskolájában, és kategóriánként, ez azt jelenti, hogy 4 kategóriában versenyeznek, kategóriánként pedig a legjobb 10-et hívjuk el az országból, és most már második éve a határon túlról is a szóbeli döntőre, amit itt rendezünk a mi gimnáziumunkban. A tananyag az alapvetően lefedi természetesen a feladatlapokban található kérdéseket. Az életút mellett egyéb aktualitásokat szoktunk nagyon gyakran használni. Az idejében például aktualitás volt egy feladat kérdés sorában a női kézilabda világbajnokság, amit Japánban rendeztek, és az ott szereplő csapatokkal, az ott szereplő csapatok természetföldrajzi és gazdaságföldrajzi ismereteiben, de például pont a tavalyi év is egy ilyen érdekes sportos földrajzi kérdést hozott az Oroszországban megrendezésre kerülő labdarúgó világbajnokság kapcsán. Ezeket a feladatokat nagyon szeretik a gyerekek. Ugye nagyon sokan, én úgy gondolom, hogy nézik a sportműsorokat, röplabdát, kézilabdát, labdarúgást és egyéb sportokat. Ilyenkor mindig egyébként az aktualitásokból igyekszünk beemelni egy-egy kérdést. A verseny célja a megemlékezés és a tisztelgés dr. Hajdú Moharos József geológus, geográfus emléke előtt, akinek édesanyja Moharos Józsefné született Vadász Eszter karcagi református öregdiák. Imár 8. alkalommal rendezzük a dr. Hajdú Moharos József országos református földrajzi tanulmányi versenyt. És ez ugye egy református verseny, dr. Hajdú Moharos József geológus, geográfus szintén református kötődésű volt, és az édesanyja volt igazából iskolánknak az öreg diákja. Na most már második éve mondhatjuk, hogy nemzetközi, illetve beszoktuk azt a kifejezést is használni, hogy Kárpát-medencei verseny. Újra szeretettel üdvözöltük a nagyberegi református líceumnak a diákjait. 4 kategóriában rendezzük ugye a versenyt, és az első kategória az az általános iskolásoknak szól. Itt a karcagiak és a kisújszállásiak is érintettek, valamint a középiskolák közül is a kisújszállás és a mezőtúri református gimnázium és kollégium szintén résztvevője a versenynek. A kialakult járványügyi helyzetről kérdezzük Kunhegyes polgármesterét, Szabó Andrást. Üdvözlöm a televízió nézőket! A kialakult járványügyi helyzetre való tekintettel telefonon kapcsoljuk Kunhegyes polgármesterét, Szabó Andrást. Üdvözlöm, polgármester urat, köszönjük, hogy a rendelkezésünkre áll.
Én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit, a televízió és rádió nézőit különös, vagy rádió hallgatóit különösen. Ahogyan említettem, a kialakult járványügyi helyzetre való tekintettel a kormány számos ponton több intézkedést vezetett be. Hogyan fogadták Kunhegyes lakói mindezt? Hát mindenki a saját érdekében is nyilván ezek az intézkedések, ezek nagyon fontosak voltak, mindenkinek fontos az egészsége, a családjának, a barátjának és a többi. Mi hírlevélben minden lakásba elküldtük, tehát polgármesteri hírlevélben kétszer adtunk már ki. Az első volt, hogy milyen intézkedést hajtottunk végre március 16-án, a másodikban pedig éppen a kijárási korlátozásról tájékoztattam a lakosságot. Elindult a digitális oktatás. Milyenek a visszajelzések? Hát a digitális oktatásnál nyilván, hogy Kunhegyesen nem mindenkinek van erre lehetősége, hát az iskolákban jó, megy, 30 fő van olyan, akik postai úton, tehát levelezés útján tudják megszólítani, és nyilván a visszajelzés is az oktatásról a tanulóknak ezen keresztül történik. Amúgy a tanárok mindent megtesznek, nincs semmi gond, gördülékenyen megy, ennyi különbség van esetleg egy városi iskolában, hogy itt 30 tanuló van, akinek levél útján kell az információt elküldeni, illetve nekik visszaküldeni. Hogyan valósul meg a közétkeztetés önöknél? Hát a közétkeztetés nagyon sok szervező munkát igényelt. Itt ugye külön van a bölcsőde, az óvoda, itt a óvodában senki, illetve az óvodában 100 fő körülbelül, aki 50 fő, aki kér, az általános iskolában 100 fő, és az öregeknél, az időseknél szintén 100 fő. Most ezeket az öregek napközotthonából azt mi hagyjuk ki a rászorultaknak, az óvodába az óvoda adja, az általános iskolába az általános iskola, de mi főzünk, tehát a óvodai konyhán történik a főzés. Eddig a tanulók, illetve a szülők hozták a étkészletet, azt feltöltlenítettük, és így vitték el. Jövő héttől megérkezik, megrendeltük ez az egyszeri étkezésre jogosító műanyag étkészlet, és már ezzel fog menni. Én úgy gondolom, hogy itt is rendben mennek a dolgok, ahogy jelentik a felelősök, mert nincs fennakadás. Az elmúlt napokban került bejelentésre ugye a kijárási korlátozás. A 65 évet betöltöttek adott időpontban mehetnek, látogathatják a boltokat és a egyéb életkorúak más időpontokban. Mennyire fegyelmezettek a polgárok e tekintetben? Hát beszámoltak róla. Ahogy jeleztem, a második hírlevélem ezzel kapcsolatosan ment ki minden lakoshoz, mert ugye nem mindenki tudja a digitális eszközt igénybe venni, és a polgárőrök is részt vesznek. Én úgy látom, hogy nagyon komolyan veszi mindenki, és az ellenőrzés is megfelelő szintű, a rendőrség és a polgárőrség részéről. Ilyenkor veszélyhelyzetben talán kiemelt fontossággal bír az, hogy F. Kovács Sándorral, a térség országgyűlési képviselőjével és a megyei közgyűlés elnökével, Hubai Imrével is állandó kapcsolattartásban legyenek. Így van, tehát folyamatos a munkakapcsolat, annál is inkább, mert jó, ezt elsősorban a kormányhivatal hozta létre, de segítséget kérünk és kapunk. Ez a felső légúti betegeknél új rendelőt kell létrehoznunk, ami nem kis feladatunk. Például ez a mai hónapi munkafeladatunk, hogy ezt létrehozzuk, amikor szükséges, rögtön tudják az orvosok itt a rendelést megtenni.
Polgármester úr, megköszönöm, hogy a rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen, további jó egészséget kívánok mindenkinek. Kedves nézőink, köszönjük a figyelmet. Vigyázzanak magukra, vigyázzunk egymásra, maradjanak otthon. Viszontlátásra! Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon. Vigyázzunk egymásra, maradjunk otthon. Viszontlátásra!